Viszonylag kevésszer vagyok olyan középfokú oktatási intézményben, ahol ilyen sok fiút látok, és nagyon bízom benne, hogy a fiúk közül mindenki szereti a focit. Hogy képviselő úr az imént elmondta, nagyon fontos, hogy sportoljatok. Én is, amikor diák voltam, rengeteg sportágat tűztem, de legfőképpen fociztam. Úgyhogy természetesen a Labdarúgó Szövetség annak örül a legjobban, ha focipálya épül. Külön köszönöm igazgató úrnak, atyáknak, pedagógusoknak, hogy egyben tartanak benneteket, és a tanulás mellett a sport irányába is oda terelnek benneteket, és egy kiváló ötletnek tartom a bajnokság újraindítását. Talán köztetek is van olyan, aki a Fair Play kupában részt vesz. Én tegnap kim voltam Tatabányán, egy órán keresztül néztem a meccseket, öldöklő küzdelem volt. Olyan fiatalok fociztak, akik nem igazolt labdarúgók, hanem úgymond amatőr focisták, és sok kiváló játékost láttam, kiváló mérkőzéseket. Ez a legfontosabb. Aki úgy dönt, hogy egyesületi szinten is sportol, az is nagyon fontos, hiszen szükség van a tehetséges labdarúgókra, és reméljük, hogy innen a megyéből is tudunk majd olyan játékost kitermelni, mint korábban Hajnal Tamás volt, aki ugye Nyergesújfalu szülöttje, vagy talán kevesen tudjátok, korábbi válogatott játékos Gyurcsó Ádám pedig Tatabánya szülötte. Úgyhogy ez a cél, hogy legyen olyan minőségi játékos, aki oda tud érni a nemzeti válogatotthoz, de ha ez nem adatik meg, akkor legalább az öröm legyen meg a fociban, a sportolási kedv, a baráti társaságok, mert nagyon sok kiváló sportág van, de biztos vagyok benne, hogy a foci azok közé, a sportágok közé tartozik, aki közösséget is kovácsol. Én is, amikor annak idején fociztam, mi társaimmal együtt diszkóba is együtt jártunk, együtt éreztük jól magunkat, és nagyon fontos, hogy egy külön kis közösséget alkottunk, és a mai napig, ha találkozom azokkal a focista társaimmal, akikkel 20-25 évvel együtt, ezelőtt együtt játszottunk, nagyon meg tudunk egymásnak örülni, és egymás felé kacsintás vagy egy válveregetés kapcsán rengeteg közös emlék és élmény jut az eszünkbe. Vigyázzatok a pályára is, ezt mindig el szoktam mondani, hogy azért nem kevés pénzből épülnek ezek a pályák. Szóljatok azokra rá, aki esetleg nem úgy viselkedik a pályán, hiszen közös érdekünk az, hogy megóvjuk ezt a focipályát, és minél hosszabb ideig szolgálja a ti sportolásotokat. Gratulálok nektek, a nevelőteknek is, és kívánok jó sportolást a következőkben. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Nagy öröm idejönni, mikor egy sportpálya avató van. Én külön örülök minden átadónak, de legjobban akkor, mikor a szabadba adnak át valakit. És hogy ezt miért mondom? Mert annál jobb nincs, mikor sportolunk és kimegyünk a szabadba, higgyétek el. Az meg külön öröm, és nagyon örüljetek, hogy olyan igazgatótok van, aki szereti a sportot. Ez a legjobb, higgyétek el. Bár körülnéztem itt a pályán, nem láttam kosárpalántkot, úgyhogy szerencsére ez egy labdarúgó pálya, de higgyétek el, hogy a legfontosabb az, ha mozogtok. Az pedig itt, amit előbb igazgató úr mondott, hát én nagyon örülök. Tehát az, hogy Esztergomba évtizedeken keresztül a kispályás labdarúgás ment, 36 csapattal ment, képzeljétek el, volt olyan időszak, és ezt újra akarja éleszteni a Ferences gimnázium, ez nagyon nagy dolog. Én ígérem, amiben ebbe támogatást én meg tudok tenni, meg fogok adni, sőt ígérem, ha lesz bármilyen frankás döntő, ugye mint volt aktív játékvezető, nagyon szívesen eljövök és levezetem nektek a döntőt, meg a szidni is fogtok, ott lehet nyugodtan, ott aztán mindent, mert ott ez oda tartozik. Úgyhogy én nagyon-nagyon örülök, hogy itt lehetek, és nagyon örülök, hogy Esztergom egy újabb műfüves pályával bővült. Én kívánom nektek, hogy használjátok ezt a pályát nagyon sokat, gyertek ki bátran, mindig, még akkor is, ha egy kicsit esik az eső, hiszen nem vagyunk cukorból. A legfontosabb az, hogy mozogjatok és sportoljatok, hiszen ez az egészség szempontjából egy nagyon fontos dolog. Mindenkinek nagyon jó egészséget kívánok ehhez, és ne felejtsétek el, hogy a sport mellett azért nagyon fontos, hogy tanuljatok is. Mert a kettő együtt hoz sikereket. Köszönöm, hogy meghallgattatok.